Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlünk Lizával itt benneteket a csatornánkon. Hoztunk nektek egy nagyon finom süti receptet, amit a kislányom segítségével fogunk elkészíteni. Na, amit tudni kell erről a receptről, hogy ez egy nagyon hamar, könnyen és olcsó hozzávalókból áll, úgyhogy nem fogtok vele sokat kínlódni, nem kell hozzá sok és drága alapanyag, és tényleg ezt bárki el tudja készíteni, ám annál inkább finomabb. Na, Liza lesz a segítségünkre, ő fogja nektek megmondani, hogy mi is ennek a sütinek a neve. Flamingo szelet. Na, tehát a flamingo szeletet fogjuk nektek most megmutatni, hogy mi hogy készítsük, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk ebbe a videóba, mutatunk nektek mindent. Kezdjük is a hozzávalókkal. Na, és akkor itt vannak először is a tésztának a hozzávalóit hoztam ide, ezt fogjuk először is összeállítani. Na hát szükségetek lesz egy tár, amiben a tésztát fogjátok összegyúrni. Kimértem 30 deka finomlisztet, szükségünk lesz 1 evőkanál sertészsírre, kb. Olyan 1 deci tejre, 1 tojásra, egy csipet sóra, 4 evőkanál porcukor, és akkor ez a lényege ennek a flamingo szeletnek, ez a császárkörte aroma, egy egész üveggel, tehát 30 ml-t kell hozzá tegyetek, illetve a másik fontos résztvevő a szalakáli. Na, ebből is 10 g-ot mértem ki, úgyhogy annyit kell beletenni. Na, egyelőre ennyi. Tehát most, hogyha meg is nézitek, a tésztájának az alapja, az teljesen otthon megtalálható szerintem talán ennek a kivételével, mert ez nem mindig van minden lakásban és konyhában otthon, de egyébként szerintem a többi résztvevő az úgy mindenhol megtalálható. Na, az lesz a feladatunk, hogy ebből fogunk gyúrni egy tésztát, és hogyha ezt a tésztát mi összegyúrtuk, elosszuk 3 egyforma részre, és már mindjárt be is kapcsolom a sütőt, 180 fokos előmelegített sütőbe, egy ilyen 20x30-as tepsi hátoldalán 3 lapot fogunk belőle sütni. De nyilván mutatok mindent nektek lépésről lépésre, úgyhogy a tésztával ennyi a feladat első körben is, úgyhogy Liza fogja nekünk belerakni a hozzávalókat, úgyhogy állítsuk össze a tésztánkat. Mehet Liza liszt, Liza az már megmosta szépen a kezét. Úgy. Jöhet hozzá ez a szalakáli. Úgy. És akkor most porcukrot ezt kibontom, és ebből is 4 evőkanállal rakunk bele. Olyan rendes kanálnyi legyen, az kevés. Úgy jó, az már kompenzálja többit. Még egyet teszünk, és kész is van. Hát az egy fél kanál volt, úgyhogy tegyél még egy felet. Úgy jó. Na, így ki van kompenzálva, 4 kanálnyi kis porcukor, rakunk bele egy csipet sót, azt majd anya belerakja. Egy csipet só is van benne, és akkor ezt egy kicsit most ezzel a kanállal, Liza, kikevered, keverd el, jó? És hogyha ezt összekevertük, az áraz alapanyagokat, utána fog hozzájönni a többi nedvesebb alapanyag. A porcukrot ezt jól nyomjuk itt el benne. Azaz. Jó, kavart össze, jó? Na, segítek egy kicsit Lizának, én is átkavarom, és jövünk vissza. Ha össze is kevertük, én már beleraktam az 1 evőkanál zsírt, Liza beleüti az 1 tojást. Nagyon jó. Oda belerakhatod abba a tálba. És akkor most jön, ezt a császárkörte aromát fogjuk még hozzáadni, de ezt úgy adjuk hozzá, hogy a tejbe fogjuk belekeverni. Le tudod csavarni, és bele tudod abba önteni? Na, nézzem, milyen ügyes vagy. A tejbe keverni? Igen, pohárba. Mindet, mehet bele az összes, jó? Nagyon jó. Ja, és akkor ezt így egy kicsit, de szép a színes rácok, gyönyörű. És akkor ezt Liza fogja mégis hozzáönti a tésztánkhoz. Az összeset? Aha. Tehát ez kimérve egy ilyen 1 deci. Flamingo szín. Igen, ez egy ilyen 1 deci, de majd ahogy fogjuk gyúrni, és úgy lássuk, hogy igényli-e még esetleg a nedves hozzávalót, akkor még egy kis tejjel majd adunk neki. Na, most ezt össze fogjuk gyúrni. Úgyhogy szeretnéd gyúrni? Akarod? Akkor gyúrjad.
Ám milyen ügyes. Nem is tudom, kitől örökölte. Úgyhogy így legyenek benne így szét. Teljesen össze kell dolgozni a tésztát, hogy egy nemű tésztát kapjunk. Úgyhogy az összeset. Az illata nagyon finom. Nagyon. Igaz? Ezt akartam mondani. Elragadt az egész. Nem baj, akkor lesz jó, mikor már az edénynek az egész fala tiszta lesz. Gyúrja csak összefele, dolgozzál, csak anyád helyett. Tanuljál. Így lesz belőled. Ja, és én addig be is kapcsolom, gyerekek, a sütőt, még Liza így gyúrja össze, mert elő kell ezt a sütőt, ezt melegíteni. A Lizácskám, lássátok, milyen ügyes. Én úgy látom, hogy ez a tészta egy kicsit ragacsos, úgyhogy nagyon is nem kell ebbe semmi. Én egy kis lisztet fogok még hozzátenni, úgyhogy tehát a 30 dekán kívül én még rakok hozzá. Akkor meg kell rajta gyúrni. Hát kell. 3 ilyen evőkanálnyit még tehettek. Ugye az a lényeg, hogy a liszt ne látszódjon. Igen. Csak a szín. Úgyhogy én még raktam rá 3 evőkanállal, és még Liza beledolgozza. Ennyi kell bele, mert túl ilyen ragacsosnak ítéltem ezt a tésztát. Amúgy ügyes, nem segítettem idáig még neki. Én bevelegítettem a sütőt, úgyhogy az ott már melegszik. És erősödtem, mert eddig nem. Erős a kezed, olyan, mint anyádé. Gyerekek, nekem is erős a kezem. Ha hiszitek, ha nem, én most nem nagyzolásban mondom nektek, csajok, de az én kezem, amúgy nem kicsi a kezem, tehát elég nagy, de az a kéz az olyan, mint egy robotgép. Olyan jó kidolgozok vele. És én hólyagosra gyúrom a tésztákat. Nagyon kemény szinten dolgozik a kezem, nagyon erős. Meg amúgy azért szeretem kézzel dolgozni a tésztákat, mert érzed a tésztának az állagát. A robotgépbe beleöntöl mindent, és nem érzed annyira. Amikor csinálod kézzel, akkor mindent is érzel. Hogy állunk? Nézzétek, milyen ügyes gyerekek! Hát megmondom nektek az őszintét, 7 évesen. Nézzetek oda! És esküszöm, hogy nem segítettem neki semmit. Hát lássátok, mert itt vagytok a videóban, semmit nem gyúrtam össze. Csak megfogtam a tésztát, és raktam bele még neki lisztet. Na, ezt tudod, mikor lesz jó? Amikor már jól elvált a... Látod? Úgy, látod így? Na, ezt még ki kell jó gyúrni. Ami a kis kezeden van, azt a tisnalácska. Hát úgy is bele, hát úgy. Úgy is. Gyúrjad alaposan összefele. És utána ebből csinálunk 3 egyforma részt. Kinyújtsuk, jó? Majd segítek kinyújtani is? Tanítani kell a kis csajokat befele, mert sajnos ebben a mostani világban nem igazán tudnak a lányok főzni se. Tisztelt a kivételnek, nehogy akinek nem ingene vegye magára. Úgyhogy ez a mi feladatunk, hogy a csajokat betanítsuk, minket is az anyáink annak idején tanítottak. Én is anyutól tanultam konkrétan mindent. A takarítástól kezdve a főzést, a sütést, minden. Jó, nyilván, amikor már külön költöztem, akkor több recepteket kipróbáltam, csináltam. Nem baj, gyúrjad azt még, majd én átgyúrom még. Úgyhogy ez a feladatunk nekünk anyáknak, hogy a csajainkat, azokat betanítsuk, úgyhogy én is a kis csajomat azt. Na Liza, várjál egy kicsit, ilyenre kigyúrta. Úgyhogy most én egy kicsit ezt még átdolgozom, aztán pedig jövünk vissza. Na hát én ezt egy kicsit még átgyúrtam a kezemmel, de igazából ez nem annyira sokat nem kellett. Egy ilyen közepesen lágy tésztát kell kapjatok. Most azt lemérem azt, hogy hány deka, így. És akkor ebből fogunk most 3 egyforma részt csinálni. Na akkor nézzük is meg, mennyi a súlya összesen a tésztánknak. Ezt így rátettem, és akkor így lenullázom. És jöhet rá a tésztánk. És akkor ez megmondja nekünk, hogy szárazon mennyi. 665 g. Na, ezt elosztuk 3 fele, akkor 220, ugye? Igen. Olyan 220 g-os adagokat kell csinálni. 3 kis gombócot fogok elsősorban csinálni, ami 220 g-os. Nektek nem muszáj kimérni. Ha ti szemre lássátok, az is nagyon oké. Na, akkor kimérem a tésztákat, és jövök vissza. Megvan az első, 221. A második, az 223. Ezt is kiveszünk így. Úgy gyerekek, csak fogom is a kamerát, meg csinálom is. És akkor itt a harmadik, ez pedig 219. Na hát most az 1-2 gramban nem fogunk variálni. A lényeg az, hogy megvan nekünk a 3 kis gombóc. Így. Vagyis hát gombócot csinálok mindjárt belőle, mert most így még csak el van vágva. Na, most akkor jöhet a nyújtás. Na és akkor amikor a tepsi hátoldalán nyújtunk, én úgy szoktam, hogy lerakom azt a tepsit, amit éppen akkor kell.
ez egy ilyen 20x30-as, és akkor így letéptem egy kb. Hasonló méretű sütőpapírt, amit ide rakok, és akkor a tésztát ezen fogom kinyújtani, és akkor nem lesz más dolgom, csak ide felrakni. Úgyhogy kezdjük is a tésztanyújtást. Na, egy kicsit itt leliszteztem ezt a részt itt, és akkor ebbe a tésztába is itt beletapogatok, és akkor így innen így nagyjából látni is fogom, hogy aránylag mekkora legyen a mérete, úgyhogy most már gyorsan ki is nyújtjuk. Ezt arra fogom egy kicsit. Na, figyeljetek ide, ezt gyorsan kinyújtom, és jövök is vissza. Na, és akkor nekem ez az első lapom, ez megvan. Ide felrakjuk, nézzük meg, hogy nagyjából van-e akkora. Hát van akkora. Hát most annyira tűpontosan nem lehet kockát gyúrni, vagyis nyújtani belőle, de azért így, ez szerintem ez így méretileg. Nem vagy akkora. Jó. Na, és akkor hozok ide egy villát, és egy kicsit így megszurkáljuk a sütőnknek a tetejét. És nincs más dolgunk, mint ezt berakjuk sülni. És az előmelegített sütőbe egy ilyen 5-6 perc, hát egy ilyen 6 perc alatt megsüssük. 180 fokos sütőbe fogom rakni, és egy 5-6 percig megsütöm, úgyhogy jövök mindjárt vissza. És amíg sül, addig viszont a másik kettőt is kinyújtom. Úgy is csinálhassátok, hogy nem rakjátok be sülni, és egyszerre a 3 lapot, akkor úgy biztosan lássátok, hogy egyforma legyen, de így is lehet. Azt majd rátok bízom. Na, kinyújtsuk gyorsan a másik kettőt, és jövök vissza. Na csajok, én meg is vagyok ezzel a 2 lappal, közben elkészült nekünk ott ami már be volt rakva, úgyhogy azt most kiveszem, és jövök, mutatom nektek a többit. Ki is vettem a lapot, ez már megsült. Gyönyörűen megsült, úgyhogy én már itt előkészítettem a másodikat, amit szintén megszurkáltam, úgyhogy most ez megy sülni. Aztán, Liza, rádobtad. Jó, csak a tiszta amúgy. Na, aztán a harmadik is ugyanígy fog megsülni, utána jövök vissza nektek, amikor kisütöttem a lapokat. Sül, addig kijöttem megmutatni nektek ezt a gyönyörű, szép feldíszített teraszomat. Aki nem látta róla a videót, az nézze meg, fent van az oldalunkon. Egyébként egy cigiszünetet jöttem tartani, közben amúgy sietek, le ne égjem. Na most, hogyha kisült ez a 3 lap, közben elmondom nektek, akkor el fogjuk utána a krémet készíteni, ami egy ilyen főzött krém lesz, de azt is megmutatom, az is hogyan készül, utána pedig összeállítsuk. Na, ennek a süteménynek, aki dolgozott már szalakálival, az tudja, hogy egy ilyen erős, szúrós a szaga ez miatt, és ennek a tésztának kell hagyni időt, hogy ez megálljon, összeálljon, úgyhogy ezt egy éjszakára pihentetni fogjuk, ezt az elkészített sütét, és majd holnap fogjuk felszeletelni, de majd azt is mutatom nektek. Na, úgyhogy jövök mindjárt vissza, amikor már kisült mind a 3 lap, és jövünk vissza a krém készítésével. Na drágáim, lássátok, ott van 2 lap, illetve a harmadik sül, úgyhogy ez már hamarosan kész lesz. Amíg ez sül, ez a lap, addig megcsináljuk a krémet, úgyis annak ki kell hűlni, úgyhogy haladjunk szerintem ezzel a sütivel, Liza már után. Az lesz a feladatunk, hogy 6 evőkanál lisztet csomómentesre elkeverünk 6 deciliter tejbe, ezt egy sűrű krémmé fogjuk főzni. Első lépés ez. Úgyhogy mérjük is ki a lisztet. 2, 3, 4, 5 és 6. Na, először én ehhez kevesebb tejet fogok rakni, hogy ki tudjam keverni csomómentesre. És akkor ide hoztam is a tejet. Ez a pohár nekem egy ilyen 3 decis, úgyhogy én ebből fogok beleönteni. Először csak így a felét, és akkor ezt egy ilyen kis kézi habverővel, vagy amivel ti szeretnétek, simán a csomómentesre ki fogom keverni, aztán pedig majd hozzáadom a többi tejet is. Na
láthatjátok, szépen ki van keverve, úgyhogy jöhet hozzá a maradék a 3 deciből, és akkor még hozok bele 3 decit, és így meg lesz a 6 deci tej. Ide hozod, Lizácska, a tejet? Azt hozzad anyának ide, jó? Ezt is belezubbantjuk. És akkor most elindítsuk itt a tűzhelyen. Figyelünk rá, hogy nehogy leragadjon, leégjen. Csinálunk belőle egy ilyen lisztes krémet. Na, kavard meg egy kicsit, nagyasszony, ha annyira akarod. Kimutasd már meg az új fogadat, milyen szép. De szerető anya. Na, majd mutatom nektek, hogyha kezd sűrűsödni, jó? Gyorsan egy kis villanásig megmutatom nektek, hogy szépen sűrűsödik, csak én le is zárom, mert ezt gyorsan kell keverni, úgyhogy nem fogom tudni. Na, ilyen jó kis sűrű pétet főzünk belőle. Gyorsan kell csajuk, kavarjátok, majd gyorsan már egy-kettőle odaég. És aztán, amikor már ilyen jó besűrűsödött, nézd, így, akkor félre kell húzni, és hagyni, hogy kihűljön. Így lesz tökéletes, látjátok, nem ragadt le, hál' Istennek, mert odafigyeltem rá. És akkor most ezt vagy hidegre viszitek, vagy megvárjátok türelmesen, még kihűl. Én ki fogom vinni ide a kis előtérbe, mert ott nekem hűvös van. És ezt szépen kihűtöm. Addig pedig jövök a krémnek a második részével, amit ugye hozzá fogunk adni. Én ebbe a tálba már beleraktam egy 250 g-os rámát, és akkor ehhez fogunk még 25-nek a porcukrot hozzámérni. Hát kimérhetitek külön is, én úgy csináltam, mint amit az előbb láttátok, hogy lenulláztam, tehát beleraktam a vajat, lenulláztam, és akkor így most már csak a porcukornak a súlyát fogja mérni. És akkor belerakunk 250 g-ot. Várjátok, most kilottózom, hogy pont annyi legyen. Na. 250 egy, jó? Nem baj. 1 g édesebb lesz az élet. Na, ehhez hozzárakunk 2 vaníliácukrot, és habverővel vagy robotgéppel fogjuk, és kihabosítjuk. Nyugodtan rakjatok 3-at bele vaníliácukrot, én is 3-at rakok. Jó, hadd legyen jó vaníliás. És akkor most már hozom a habverőmet, és ezt szépen kihabosítom. Egyébként közben kisült a harmadik lap is, ott van, pihen. Úgyhogy hűl a krémünk, ez a lisztes krém, hűl a lap. Most addig ezt meg megcsináljuk, aztán összeállítsuk, mehet be hideg helyre, és jövünk majd a szeleteléssel. Na, hozom a gépet. Itt is vagyok, én szépen ezt a porcukrot a vajjal kikevertem, és közben, ugyebár hála Istennek annyiból jó, hogy most jó hűvös van itt, hogy nekem teljesen kisült ez a lisztes főzött krémem. Na, ezt a kettőt fogjuk most összeadagolni, és ebből lesz meg a sütinknek a krémje. Na, hát azt is rátok bízom, hogy melyiket adjátok melyikhez, teljesen mindegy, mivel ez a keverőtál, én ebbe fogom adagolni ezt a lisztes keveréket. Közben lassan elkezdem ezzel dolgozni ki, hogy így aprónként adom neki.
gyönyörű, szépen összedolgoztam. Lássátok, milyen jó, rugalmas, sűrű krémet kaptunk. Úgyhogy most már ezzel nem lesz más sok dolgunk. Annyi az egész, hogy ezeket a lapokat meg fogjuk ezzel a krémmel tölteni. Na, ide is hoztam egy tálcát és a 3 lapot. Ennek a krémnek úgy kell kinéznie, hogy 2 részre fogjuk, 2 egyforma részre osztani, és akkor betöltsük a lapokat. Úgyhogy kezdjük is meg. Ennek ugye állni kell majd ennek a sütinek, akkor fog jól összeérni az íz, és akkor fog jól lepuhulni. De egyébként nem olyan száraz, csak ilyenkor ez a szalakáli sütik, ezek ilyenek, hogy ezeknek állni kell egy kicsit. Idehozom azt a kenőkésemet, mert azzal sokkal egyenletesebben át tudunk venni rajta. Gyorsabb is, meg könnyebb is vele enni. Könyves kanál. Könyves kanál? Letvas. Ja, most is akkor könnyebb. Így, ha úgy érzitek, hogy úgy nagyjából egyforma, akkor így készen is van az első rétegű, és akkor jöhet rá a második lap. Rá is raktuk, és akkor erre most már rámehet az összes krém. Ezt is ugyanúgy elkenjük rajta. Ugyebár, mint mondtam, de ezt tudjátok biztos ti is, hogy ha nem tuti egyforma lapokat fúra nem tudsz csinálni, de majd a szélét levágjuk. Majd én megeszem. Így van, ezek ilyen esztétikai dolgok. Van, aki megegye, hál' Istennek. Akkor megeszem én. Most így olyan kis csúnyácska, de higgyétek, hogy nagyon mutatós süteményem volt. Meg nagyon finom. És egyszerű, meg olcsó is. Na, úgyhogy most már zárjuk le a tetejét egy utolsó lappal. Így, ha bereped nektek is, akkor ne aggódjatok, mert ez szépen meg fog puhulni reggelre. Így, ennyi a lényeg az egészben. Ez a süti most jelenleg ez így néz ki. Aztán pedig most én berakom ezt, hát nem rakom a hűtőben, hanem oda kiviszem az előtérbe, le fogom egy kicsit takarni. És akkor ezt majd reggel fogom a szeletelést felvenni, megmutatom nektek, hogy hogy néz ki, mennyire lesz puha. Úgyhogy én majd mindjárt jövök vissza a továbbiakkal. Sziasztok újra, drágáim! Hát nektek nem volt nagy szünet, de viszont nekünk itt eltelt egy éjszaka. Most reggel van, én elmentem hajat most, úgyhogy azért vagyok vizes. Közben behoztuk ezt a sütit, hogy nézzük is meg, hogy milyen lett. Hát szépen meg van puhulva, mint láthatjátok, ahogy benyomom. És nagyon szép, réteges. Na, én úgy szoktam, hogy levágom a szélét, de ha nem akarjátok, ne vágjátok le, de sokkal szebb, mikor szeleteled. Viszont nehogy kidobjátok, mert aranyat ér, ez is annyira finom, hogy brutál. Egyébként így fog nektek kinézni a közepe. Lássátok, milyen szép mutatós. Na, ezért flamingó szelet, mert ilyen szép rózsaszín, mint a flamingó. Ezeket ide rakom most félre, mert ezt mindjárt Krisztiánom szépen behőrpinti. És akkor ilyenek vagyunk, nézzük meg így, innen, nem tudom mennyire látszik. Így, és akkor szeleteljük is fel. Na, én szóltam rá egy kis porcukrot, nagyon-nagyon guszta, mutatós, és nagyon finom. Úgyhogy tényleg csajok, amúgy amiket szoktam sütni, azokat, ha úgy csináljátok, hogy én mutatom a videóban, nem fogjátok elrontani. Ez nagyon könnyű,
Nem amennyire ez finom, hát ez valami förtelem. Tehát így nézünk ki. Felszeletel, és akkor ugye itt van a többi is. Ezt már előbb mutattuk nektek. Porcukrot azt mindjárt a többire is rárakom, felszeletelem. És hát ilyen a süting. És hát igazából őszinte leszek hozzátok, mutattam ugye a hozzávalókat, én úgy nagyjából kiszámoltam, hogy ez a sütemény mennyibe kerül a plusz költségekkel együtt, de ez egy ilyen 1000 forintba kerül ez a sütemény, és tegnap voltunk Kapósommal pont Debrecenbe, és hát néztük a süteményt, 1000 forint egy kocka sütemény. Na hát azért én 1000 forintból sütöttem egy tepsivel, de ráadásul olyan finom, hogy a szív leszakad. Úgyhogy csajok, próbáljátok ki! Jövök nektek még sütés videókkal és egyéb más videókkal is, tartsatok velem legközelebb is, és ha elkészítitek, akkor jó étvágyat kívánok nektek hozzá, és küldjétek el nekem üzenetbe, hogy nektek hogyan sikerült. Millió puszi mindenkinek, sziasztok!